Mikrofon az övé. Nem hozzá. Ilyenkor nincs Numeroase țări europene, precum Estonia, Ungaria, Malta, Croația, Italia sau Grecia, nu există impozit pe prima casă. Deci aceste țări nu dispun de resurse naturale și minerale generale precum România. România era după Revoluție în 89 o țară așa zisă Revoluție. O țară fără datorii. Cu toate aceste ani de zile se vorbește despre restricții, fără responsabili și fără să ni se spune unde au dispărut banii. Aceasta nu este doar o problemă economică, ci și un deficit de democrație. Puterea nu respectă nici democrația, nici legea. Dacă vorbim de restricții, atunci toate trebuie să participe. Salariile consilierilor locali și ale funcționarilor nu pot fi intangibile. Dorim o împărțire echitabilă a poverii. Referendumul 22 noiembrie 2009 este ignorat de 16 ani. Deci voința poporului a fost clară. 88,84% dintre alegători au decis pentru Parlament unicameral și 300 de reprezentanți. Această decizie a fost confirmată și de Curtea Constituțională, dar nu a fost pusă în aplicare. Între timp, povara cetățenilor crește, taxele sunt majorate, iar bugetul propriu este mărit cu 12%. Cerem un buget transparent. Vrem să știm unde, de ce și cât se cheltuie. Nu ne spuneți că nu sunt bani. În 2006 prețul plătit pe piață mondială era $450, iar în România prețul carburantului era $3.405 de lei. Astăzi prețul este $65, de astăzi 70, dar carburantul a fost peste 80. Acest lucru nu poate fi explicat, este inacceptabil. Aceste cereri, reducerea taxelor, împărțirea echitabilă a poverii și punerea în aplicare a referendumului
nu sunt extreme. Reprezintă minimum de bun simț. Astăzi stăm aici la Miecurea Ciuc, dar dorim ca acest mesaj să ajungă în întreaga țară. Pentru dacă suntem mulți, se va face voință populară. Și dacă există voință populară, va exista și schimbare. Mulțumim tuturor reprezentanți, celor prezenți. Prezența voastră transmite mesajul, nu vom mai tăcea. Gonim guvernul Golojan împreună cu susținătorii lor. Dragi cetățeni, cred că fiecare, înainte de votare, am fost păcăliți, mințiți de întreaga clasă politică care ne conduce în actualmente. Trebuie să ținem cont de faptul că nu-i mai suportăm, iar ei nu și-au tăiat, nu și-au diminuat nimic din salarii, din veniturile lor, din privilegiile lor. Doar se bazează pe cetățeni și de la noi vrea să ne jălmănească de toți banii. Acum, prin hotărârile de Consiliu Local, care împreună toți au votat mărirea taxelor și impozitelor, dar diminuarea lor nu a fost niciodată. Trebuie să avem în vedere faptul că noi am ales, noi trebuie să-i dăm jos. Pentru asta trebuie să solicităm demisia tuturor, inclusiv clasei politice de la București, condusă de un individ care vrea să jegmănească această țară, iar banii să se ducă la Ucraina și la Moldova. Nu se mai poate trăi în condițiile astea. Vă rugăm să fiți uniți și să fim uniți, să lăsăm discriminările și aceea să mergem fiecare pe același glas. Demisia tuturor din clasa politică actuală, iar consilierii locali care au fost votați de către noi și au votat împotriva noastră, trebuie obligatoriu să-și dea demisia. Astăzi, nu mâine, astăzi. Demisia! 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 Alo. Alo. Dacă nu o să avem rezultate, după 2 săptămâni începem strângerea de semnături pentru demiterea guvernului și reprezentanți locali. Alo. Raccolta la Bacotu, il dito con sa, cambiate con la posta, alla cosa con te la dentite. Si Maria Surishtan. Én azt gondolom, hogy az egész országban a posztra, az egész országban nem beszélj, de szeretjük. Húzd a fejet! Idejétek magatokat, gyertek kollégák, álltok ki a kormányból!
csináltatok semmit a Szismárnál! Egyértelműen tudjuk mi is azt látjuk, hogy nagyon sok családot ezek az adóemelések tényleg komolyan megérintettek és érintenek. Hogy mertek kijönni ide, Tanyi? Ki mertek jönni ide? Figyelni magam, semmivel nincs ki! Nem haragszunk rájuk be! Üljetek rá az emberekkel, és mondjátok meg! Nem adócsökkentés kell, hanem 2021-es adóból 90% csökkentés! Hogy kötelezően végre kellett hajtsuk Nem a mostaniból! évvégén meghozott jogszabály. Figyeljetek magatokon! Mennyi fizetésed van, te nem szégyeled magadot? Az RMDS-nek a véget micsoda alávalók vagytok, te? Egy egész koalíció támogatott, de amely nagyon komoly kiadással van a helyi közösségekre. Eladtátok az országot, te szégyentel! Csinálni, bazd meg, leadtok egy engedélyt! Nem lehet lemesteni a kerítés, ha nem tennék a színet! De megérdem van, hogy nem engeditek Emberek mellé álljatok, az emberek! A legnagyobb gond, amit nem enged kezelni ez a törvény, a legnagyobb gond, amit nem enged kezelni ez a törvény, Megcsináltak a törvényt, basztok Hány ember, olyan szegényeket tűnt az ország legszegényebb régen van, bazd meg! Törvényt alkalmazik el, nem személyeskedik el vele! ez egy olyan gond, amit meg kell kezelni valamilyen formában. Költségre idejöttünk egy költségre! Nem figyeltek magadtok, hogy egy költségre idejöttünk egy hangfalatot, nincsen! Állasít főzetek! Egy hangfal! 2 héttel ezelőtt Mikrofon honnan van, basszeg? A futball megszívva, honnan abban a helyzetben, amikor az önkormányzatokat belevitték, mindent állaptatok! Álljatok az emberek mellé! Az emberek mellé álljatok! Hagyd békét az Isten faszába törvénynek! Hát ti szavazzátok meg, egy nagyon adjatok! fontos Személyeskedtek a vele! kormány és víziminiszter Nem baj, gyerekek vagyunk, hely! Nem baj, gyerekek vagyunk! Fiatalok nem akarják, megcsináljuk! Mit csinál? 89-ben és 15 évesen itt voltam a téren, bazd meg! Hol voltatok 89-ben? Én nem az ember vagyok, aki hazudja. Másik nap olyan megoldásokkal jövünk, és egyik Álljatok a nép mellé! A nép mellé álljatok! Szálltok ki a kormányból! Szálltok a nép mellé! Mondjatok rá! működik az az, hogy legyen egy egyértelmű álláspont. Adja a hálát a Jóistennek, hogy nem térgyel vagy, te Igen, szerencsétlen! szeretem a székelyföldi városok, minden város, Áruló! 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 30 esztendel! Én vagy fel, bassz semmi haszít, csak annyit kérünk. Annyit, hogy eladtátok az Arábiát, annyit csináltatok el! Csak annyit kérünk, A hozzáállások, hogy eladták! Kürtik Nem megy mi? Nem megy, azt megy! Egészen eladtátok a várat! Nem van merülve, Gyáraikot adtatok el, te! Gyáraikot Az adtatok el! emberek kérései jogosak. Költségre ide Még a annyit kértünk. Ez a hozzáállások! Vállalkozókat tönkretettétek, bazd meg! Fontos leírás, Vállalkozók 99 hogyan lehet korrigálni ezt a döntést, mert másképp ez végrehajthatatlan. Ne váltsunk ki azzal 10 nappal ezelőtt, hogy azt mondjuk, hogy csökkentjük Az embereknek a jövedelme! A pohár
törekszünk. És higgyék el, az a polgármester, amelyik azt ígérte, hogy holnap mindent megold, akkor sem oldottam. Viszont amire már nem kell várni, az az, hogy a fogyatékkal élőknek, ha már a kormány lelátta a kedvezményeket, a szociális segély alapján a rászoruló fogyatékosé 30 hagyjuk meg a támogatást. És erre függetlenül valaki eredményezés köszönés, hogy diplártos konszenzus van. Önök azért jöttek, hogy elmondják a problémáikat, elmondják segíteni a választókat. De egy biztos, nekünk is eszközökre van és lesz szükség. Arra kérem önöket, nem fogunk elmenni, nyugodtan mondják el gondjaikat, pontszerűek vagy általánosak, akik még a vidéki településekről jöttek, arra kérjük őket is, hogy a kollégákkal beszéljenek. Mert minden témára van egy pontszerű megoldás, hogy általános. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Hol vannak a gyárak? Hol vannak a munkahelyek? 30 éve megérték! Hol vannak a munkahelyek? Urintosról megérték, miért? Jöjjetek oda, fiatalok, ugye? Hol a munkahely? Befektető semmi, investíció semmi. Azt is elűzték! A térségben a városi adót kértek, nem szegyenek a az erdőben! Városi adót kértek! RDS takarodj! RDS takarodj! RDS takarodj! RDS takarodj! RDS takarodj! Székelyzászlót nem tudták megkezdeni. Mondjátok rá! Jó, nem mondtuk, hogy szépen A speciál nyugdíjak kellenek, a bársonyszék kell, egyéb semmi. Ez csimmognak! Nu avem nevoie de jandarmerie, poliție națională care să-și facă treaba. Pentru ce se are? Nu ce de 30 de ani nu a fost poliție locală. De ce ne trebuie acum poliție locală în austeritate? De ce? De ce? Domnule, folosiți la poarta primăriei, nu angajați firme de bază care dă milioane pentru angajat. Önök gyűlöletesei kormány. Én vagyok kormányon, vagy önök és akkor, igen, mi is választottuk meg önöket, mert hazugsággal nyertek tovább. És az RMDS kormány megszavazza azt, hogy a sérült gyermekek tették tönkre a gazdaságot. Nem érthetjük? És akkor mit tett ellene? Mit tett az RMDS? Az AUR fellépett a parlamentet mindenütt, hogy megvédje ezt a gyermeket. 14 évet tölti holnap a sérült gyermek. Holnap tölt. És ő tette a nemzetgazdaságot tönkre. A párt politika tette
RMDS hazugságon nyert választott. Ezzel még RMDS befélek. Megértettük? Turizmusról mesélünk. Milyen turizmusról mesélünk? Maros részét Balavásárhely udvaráig járutott adott turizmus. A sókilindulói Alisa megye gyöngye. És csináltak egy autópárt. Csíkszered a 100 km-es környékén. Lukasi megye Egyáltalán nem számít! Számítás! Nem hazudtak meg itt! Nem vagyunk itt! Hallgatok minket! Mostani hányszor itt az emberek? Hányszor egy átkészülök! Nem annyian vannak! Polgármester! Lassan annyian vagyunk! Lassan annyian vagyunk! Ugyanúgy van! Egyet mondtak, hogy teljesen más! Polgármester úr nem hozott! Olyan boldog volt a kampányban, hogy esett volt! Most pedig nem hozott! Akkor hazudtak! Igen, hogy az RMDA propaganda örömben mindenütt tudja vinni, most minden platformon ugyanaz. Kiáll ide ön, népnek azt mondja, hogy nem hazudik. Szégyen! Magyar embernek gerince van, és azt mondja, hogy szégyen! Oda vagy, te nincsen a gerinc! Halunk van, de gerinc nincs. Költségvetést jártottak, hogy Barnál jutottak a költségvetést. Hogy ez itt nem visszavártak? Hogy Amikor esetleg többet kotizált az államnak, amit dolgozott. Most nagyon az RMDS azt mondja, hogy megszavazta a kormányon. Akkor Választáskor nem ezt mondta! miért tart itt Kelemen, Ulón, és azt mondja, hogy miért? Ilyet, én értem, ez egy Hazudtok! Választás előtt mindent miért vagy az enyémet nem értem? Ja, megértem. Tehát én azt megértem, hogy önök viszik azt a propagandát, amit kell. De amikor a nép lássa, és nem, hogy ön érti a törvényeket, mi is értjük, de nem hülye. Van, aki érti, van, aki nem. Akkor miért kell a népet ennyire? Ne haragudjon, nem nekem. De oda de levágtak, nem úgy levágjuk, levágnak a kormány, amelyben benne van az RMDS is jó ember. Nem kell
És akkor elkezdhetünk. Azt kell tudom mondani. Csak a négy! Ebbe is van ünnepidozó. Csak minden mutató. Nem, azt mondták, hogy a polgármester tudja is. A kérhoznak semmit sem látják. Csak azt elvégeznek. Mondjon le! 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 Azt jelenti, hogy akkor igen, szia. Mi lenne akkor? Most mindenki szeretne hogy el kell hoznak már. 6 és évvel jól megszólottak a tavalyi ugyanaz. 6 és évvel csőcéné van a világban, meg építkeznek hozzá. Most megmondja, azt megy. Persze, ilyet nem fognak csinálni. 20 év az egész nem forgó. 20 év a oldal a legfelelőbb. Hát semmit nem csináltak, már nem kellett jól kiszolgó, csak tettük volna kellett jól csinálni. Az a folyamja vízom, mit meg az csinál, nem a tettük volna. Mondjon le! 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 Valamit nem lehet megasztani! Mondjon le! Takarodj! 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 Takarodj!
figyelj, mit kiálltak itt! Egy kérdésem válaszol, le akar-e mondani? Nem jött ide! Mondjon le! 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 Mikor mond le, polgármester? Mikor mond le? Erre válaszoljon! Egy válasz, mikor mond le? Meghatároz a nép ide! Önvette hazudtatok el! Polgármester, hogy mondtál? Mikor mondtál? Mondta polgármester! Mart is vágyott el a Nézd meg, az a kérdés! Mindenki van! Mindenre igen ért az RMDA. De még kellett elmenjen a gyereke minden mellé, De most is hallott, mikor mondjon le! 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 Itt van? Én adnak Ezt kell igazolni az okos kukába! Ezt kell igazolni, ezt kell csinálni! Ezt kell ugye? Okos kuka! Még azt jön nekem téről lájv a kárri! De okos kuka! Okos kuka! Látom, bocsánat, ki unod, bocsánat! Bocsánat, milyen bocsánat? Hol lát bocsánat? Hol lát bocsánat?
bocsánat! Nem bocsánat képviselő! Daj kukápu, Diorele! 35 év bocsánat! Diorele, daj kukápu, daj mondja rá! Ez olyan nyilván vannak neked kérés. Azt mondta, hogy nincsenek költségvások a világon. De annak nincsenek szarvaja. Attila hazudik, ám, de hagyd békit, hé! Hagyja be hazudik! Júdás takarodj! Júdás takarodj! Júdás takarodj! Júdás takarodj! Vigyázz, vigyázz! Favorismele că în zona respectivă construim pentru că există un consilier sau pe criterii de încetați cu manipularea populației că trebuie ați manipulat că nu înțelegem! Să nu credeți dumneavoastră că eu pun pe George undeva sau îl pun pe Dan Tănase, care știu că în contra ungurilor. Să nu credeți treaba asta. Niciodată. Niciodată. Eu sunt un cetățean care respect cetățeanul, nu contează că e român, că e maghiar, că e străin. Străzii. Nu, nu. Ciba, nu. Domnul primar, dumneavoastră acum, eu vă spun, noi așa am decis cu populația, aveți 2 săptămâni, să ieșiți cu un comunicat de presă, să luați o decizie, să ne spuneți ce decizie ați luat în Consiliu. Eu în Consiliu, că dacă nu se pega mult, De annyit tudod, hogy ugye mondta, Szedtek egy fekvőrendőrt. Oda hol senkinek semmi sem kell. Haltanak, menjünk a fontból. A mezőben tettek egy fekvőrendőrt, hogy még a rendőrök is átkozzák, még a magnak utolsó tisztjelűtödet. Nem volt semmi baleset. Figyelj ide, nem veszik csak annál is nem mennie. Még igen, kifizetik a százas betont, kifizetnek, oda fizetnek bele. Ezt csinálják. Ezt bemutatom magának. Polgármester úr! Azt mondták, hogy maguk elfizettek. Százasra jár, 400. Polgármester úr! Nyakon kell vágni mindjárt! Meghülyesülés! Másnak is adtak nyaklába!
Annyi, hogy itt egy csomó civil rendőr, hogy védjék ennyi. Hát itt egy pár tiszta civilek vannak, hogy védjék. Egyébként semmi. Neki fogtak mindennek alapos tervezést és azt kell hát ide figyelj! Nekem, mint nyugdíjas, nekem ezt mikor lesz a közbiztonság? Nekem biztonság nincs a városban, tele van a, nem mondom kikkel, amit állítnak még milyen percen. Este 8-9-ben érünk mindig egyedül és mégis az önvezetés maga kollaborál a rendőrökkel. De igen, nagyon fontos, együtt kell persze, de nem kell mindent elfogadni, amit ők. Már maga mindent elfogadnak ők. Mindent tudom, hogy most nem jegyeztem. De nem tessék röhögni, de egy polgármester nem így viselkedik ahhoz. Nem. Ne legyen Sehol nincs Én nem szeretek mutogatni. Miért van ott? Azt lehet mondani, hogy menjünk el a szoba. Akkor én felmentem magához, annyi szoba, kétszer vándorlócsod elutottam. Mert nem áll szoba. És miért van az, hogy a főbb utcában sok cigány melyek, lóknak, és ott van, hogy a szőmának elhozták, hívom a rendőrt, hogy lassan Én azt látom, hogy ezekben az övetekben a két nem ezek a rendőrségek, a helyzethez kell végezni a munkát, ez egy közbiztonsági kérdés, és úgy el kell végezni. Természetesen. Azonnak nincs aláírás, nagy büdös. Mit csináltak a romákos semmit? Úgy garázoltak, a kocsikot deszektődik, semmit sem csináltak. Miért? Mindenféle csomó. Úgyhogy ők is cigányok, azért nem tudják mi. Mondjatok vele, mondjatok meg! Aki lóban mindenki védve. Mi magyarázja? A speciális, hogy nem szavazza. Mi vízünkből? De őket is tudod, rakjunk Ki magyaráz? Dekorációs célában az Annyi vita nem mondja. Nem hiába politikus. igen, hazudni azt megtanultak, abba ás. Félre magyarázni. Igen. Beszéljük szépen, nem hazudnak, hanem félre magyarázni. Csak akkor voltunk jó, mikor meg kellett választani, és azután pedig... Én nem szavaztam rá, azt nem is tudom. Barni, most miért nem jössz elfizni? Tőká Ervindát. Ennyi. Nekem nem jöttek az ajtómon kopogtatni. Ne is jöjjenek. Megyek helyre, kopogtatni. Megyek, de csak egy kávéra nem adom. Polgármester úr, Barni, miért nem hívtad selfizni? Csináljunk egy selfit, itt ne! Vigyorogni a sírnyát, Hát mindent ki magyarul, miért csinálják? Semmi félhó van, azt kéne hagyják elkergetni, azt is, az is potyára van. Vegyék, hagyja, ciganosra, mit akarnak, azt csinálnak, hagyja, ciganosra, műválják, majd kártya, valamire tegyék. Hát én nem.
És nem lennék, hogy minden nem tudja megtenni. Nagyon jó. Mindenben részvény, minden. Ugye, hogy Rubies úgy csinálja, ráadásul az egész Máté! Ja. Barnit miért nem hoztad egy selfie, csináljunk! Nincs kampány? Hogy? Hogy magán kérdések? Nem? Általán. Judas, és kellett volna Barnit, de csináljunk egy selfie-t! Csináljunk egy selfie-t, mert egy selfie-t itt a... A Kelebé hunyor! Ő kellett volna meg idejöjjön! Nézzük meg! Én nem tudom. Ezt megérdemeltem. Igen, de az De volt az a marosság, Ja. Ő csak ki, gumam, ő csak Reo! Le van bartázva, le van Péter! Ő csak ki! Akkor csináljuk egy más magyar partot. Csináljuk egy más magyar partot, megyünk át a fiatalokot, megjárta Európát, megjárta mindenit, Bébó csúlyiskodva, itt a polgármesteri hivatal. fiatalokot oda a parkba, nem ilyeneket. Mondjál le, mert nem csináltál semmit mostani! Mondjál le! De nem olyan, hogy körbe a Európában, hogy minden súlyosodott még. Hát nem én, hát hadd. Mi fizetünk a legtöbb adót, mi kapunk a legkevesebb pénzt. Nem védve magunkat az adónkat, ez a növekedés, ez nagyon drasszikus. Most is hazudod? Hát volt ide megtanuljon hazudni. Erre se kaptam választ, hogy mi van szerintem, ennyi adó másra nincsen, csak kívül pénz. Nem tudod oda kerülnünk. Erre van a válasz. Tudja elérni, csak hogy csinálom, ezt egy csendőrség elkárgát, meg mi lesz? Nem. A szervezet megbüntet 50 000 ráre. Az én vagy. Egy. Ha elmenni, hogy menjenek a polgármesteri hivatalba, ott lehet, hogy így akkor. Ez van. Elromlott addig vesz odottam, nem én voltam, hogy ibás odottam. Hanem akkor Mondjál le! Mondjál le! Mondjál le! Mondjatok le! Azért uram, jöjjenek oda, Az a szövágon, mondjatok le! Akkor felhúzunk, kicsit is tovább. No beszél elszáll. Mondjatok le! Nép ezt akarja, mondjatok le!
Bebe.